A tabellán azonos mutatóval állva kezdte a meccset a két csapat, mégpedig nagyon pont szegény játékkal. Az első negyedet 13-10-re nyert a házigazda, a második 10 perc 12-9-re a vendégeké lett. Fordulás után a nyíregyháziak továbbra sem találták a gyűrűhöz vezető utat, a tiszapartiak viszont rendre betaláltak, így 11 pontos előnnyel kezdhették az áru negyedet. Az utolsó játékrészben az NKS ugyan próbált kapaszkodni, de nem tudta elkerülni a vereséget, a vendégek 5 pontos győzelmet arattak a Szent Imre gimnázium csarnokában. Ez egy szörnyű mérkőzés volt, tehát minden tekintetben. Tehát itt nem a kosárlabda maga dominált, hanem az, hogy ki volt az erőszakosabb, ki volt a keményebb, ki tudott jobban verekedni, és sajnos ebben per pillanat a játékvezetők partnerek voltak. Mi évek óta nem tudjuk ezt a stílusú kosárlabdát játszani, bármennyire is szeretnénk, tehát mi erre alkalmatlanak vagyunk. Sajnos ez a mérkőzés ma ilyen volt. A vendégek edzője szerint a második félidei jobb dobó teljesítményüknek volt köszönhető a szegedi győzelem. 8-an tudtunk érkezni a Covid problémák miatt, ezt erre készültünk is a mérkőzés elején. Az első fél időben rettentő rossz százalékkal dobtunk, bár sokkal többet dobtunk rá, mint ellenfelünk, de katasztrofális volt az értékesítés aránya. A második fél időben 2-3-assal indítottunk, ami azért egy kis lendületet adott a csapatnak, és a későbbiekben is sokkal jobban betaláltunk. Tehát én azt gondolom, hogy most a dobó százalékunk láthatóan javult, illetve feltűnően javult az első fél időhöz képest, hisz nem volt más opciónk, hisz a Nyíregyháza védekezése abszolút a büntetővonalat hagyta szabadon, és azt mondtam, ha onnan be fogunk tudni találni, akkor feltehetően tudunk nyerni, amennyiben nem, akkor nem. Sikerült. A járványhelyzet okozta nehézségekkel, a nyíregyháziaknak is meg kell küzdeniük, gyakorlatilag állandó újratervezésre kényszerül a szakmai igazgató. Mi most fontosan arról szólnak a napjaink, hogy egyik mérkőzést tesszük ide, azt a mérkőzést tesszük oda. Sok esetben azért módosítok amatőr NB1-et, mert ugye az utánpótlást az le kell játszani adott határidőig. Azt viszont, hogy egy héten három mérkőzésünk legyen, azt nem bírjuk el, mert hogy az amatőr NB1-nek a 90%-a utánpótláskorú játékos, tehát vagy junior, vagy kadettkorú játékos. Na most ugye ebből következik, hogy ez egy ilyen láncreakció, hogy megpróbálunk mindennek eleget tenni, de ugye azzal is megpróbálunk eleget tenni, hogy nagyon sok játékosunk ott hol van, mert egy őt nem engedi be a szülő, és jogosan nem engedi be, mert hogyha beteg, akkor egyértelmű nem fogja kockáztatni azzal a saját egészségét, hogy a gyerek bejön közösségbe, itt esetleg van, amit hazavisz. De azért mondom, hogy ezek annyira bonyolult dolgok, és annyira egymásra épülők, hogy itt örülök, hogyha a következő két hetet előre látjuk. Az amatőr NBA zöld csoportjának tabelláját a TFS MTK U23 vezeti 16 győzelemmel és 2 vereséggel, megelőzve a 14-3-as mutatóval rendelkező Dávid Kornél Akadémiát. A nyíregyházi kosársuli 6 győzelemmel és 9 vereséggel a 10. helyen várja szombati szegedi vendégjátékát.